Sziasztok, svícikből! Szíű! Hát megszagráztia! Mika, tétanod a hülye! Ez... Nem áll! Nem áll! Hülye, mi csinál? Na, mi van ilyenkor? Hú, gól! 1-0, jó? De milyen szólás? Ki kell rúgnod, hülye? Ki kell rúgnod? Na szólva! Te hülye vagy? Milyen szaltó van? Hát ez nem az volt. Hú, de béna vagyok. Elrúgtuk. Udő. Új! Azt hittem. A lagúz ezen. Tudok rá menni. Fel végigmehetek ezen a folyosón. Szű! Végigmegyek szóval! Ennyi. Azt a kutya... Ajját. Azt a... Ezen végig... Jó, én nem megyek, inkább úgy. Inkább nem megyek még. Hú, áztára. Hogy elesett. Hülye, hű. Szű. 1 perc. De vagyunk. És volt 2 perc. Volna 2 perc, tehát eddig el. Mi az? Nem, 1 perc telik szerintem el. Jó, nem gól. Szóval, itt aztán, gyere, nagyon szép. Hát egy gólt rúg, és gól! 1-1. Rúg ki. Jó, kirúgom. Amászeg, gracia. Zalán, tessék. Kirúgom a világ. Nem tudom mire. Szekálta meg jól vagy. Ugye, Blüki? Oké, akkor. Jó. Szegál, mint Blüki. Gáncsoljak. Stumble, guys! Vamos! Vamos! Ez nem tudom. Sebem fújtott ki. Anyádot! Nem jó, nem rúgtam gólt. Nem rúgtam gólt! Na, mehetünk! Akkor szű lett volna, csak gól lett volna. Na, mehet! 2-2. Nem, 2-1. Ja, 2-1. Nekem 2. Jó! Neked 2, akkor már értem. Milyen neked 2? Szerintem neked nincs annyi. Akkor 1-1. Hát persze, hogy annyi, mert egyik gólt nem lőttél. Jó, de 2-1. Ennyire esetlen ne legyél. Ne ilyen bínesedeket tudni. Mert becsúszok úgy, hogy bú! Beleért a térdem, beleért. 3-1. Nem, 2-2, mert beleért a térdem. De rúg ki! Beket kell kirúgnod. Aki berúgja az. Na, tényleg. De nem olyan nagyon. De, akkor átrugok, amikor átrakom. Nem fér ilyen nagyobb. Kirúgtam apa. Nem! Mert kiszállok már tényleg. És ott föl Stumble-guys-ozok. Hua! Ezek. Azt hittem, hogy mi? Akkor 2-2.
Én akartam. Nem mondtad, hogy én vagyok, de hiszen várj meg. Elveszem. Anyádat. Gólj! Téged, gyergom ki. Gól. Te is ezt csináltad. De ilyenkor ott kell neked maradni a kapuba, mert jó, én sem maradok ott a kapuba. Ott kell maradni a kapuba. Kiszállok! Jó, akkor ott maradok. Én is ott maradtam, fogyaték. Ilyen nincs ott. Akkor én sem maradok már. Itt már kijöttek. Tudom. Haha, gól. 5-5 gól. Világon. Én meg belerugok. Bazzeg. 9%-ot, hogy nem tudom, hogy hány videózunk. Jój! 3-2. 3-2. Te rugod ki. Ja, add ide. Szerugja. Tudjátok, 7 a Dekar rekordom, a tesómnak 0. Igen, amúgy 12. Persze, hogy elrúgja akkor is. Innen már. Új. Mario, friends. Per Mario! Bazd meg. Gól, ugye? Na? Hát ez nem sikerült. Jogi. Igen. Az már Jogi. Igen! Közben ugye, nem tudom, 3-2 eddig a gól. 2-3. Jó, nem 3. No! Ráléptél az izémre. De nekem szögi. Ja? De add már ide. Ott van. Tényleg szögi, hát én ezt mindig elfelejtem, ugye? Gól ne legyen. Nem innen rugod. Hát. Ez rohadtul csipett. Hülye. Na, akkor nem a szögimet. Már lőttél egy szögítet. Hülye, megkoráltunk. Jobb. Én nagyobban. És elrugom neki. Úgy elrugom neki. Mert úgy bebigáztam passzolással. Hát tudom. Gyere már. Nem vagy már. Mit mondtál? Semmit, azt mondtam, hogy kaci. A Gábor Azt kezdődő. mondtam, kaci. Nem azt mondtad. Azt mondtam, támadték. Hogy átszerem. Te gól nem. Jó, nem gól nem. Hú, de béna Azt vagyok. mondtam, támadték, kaci. Hülye. Ó, ez gól lesz. Ne! 5 mennyi? Te lövöd ám ki. 5 mennyi? Nem tudom. 5-3. De egyet hadd menjek már át az a labtól. Mit akarsz? Jó, nem, semmi. Hol a kézeket? Nem volt, de nem volt. Hülye. Hülye. Hülye, nem engednél? Hát én te sem engedsz engem. Hozzák nekik. Angliában nem voltál. Ne! Gyerek, ez nem gól! Nem én a Persze,
gól. Mert ugye miért is kell, hogy ne gól jön legyen? Mert akkor is Kati, csak nem lett jó. Ez gól lennek a Picsinek. 6-3. Új! 6-3. Az nem jó. Milyen fosok. Ez magának passzolja. Hát passzolj már! Haha. Rohagyjál! Hú! Bújj! Akkor én nem lehet, ez itt a kötő, ugye? Hát szart, mi lesz? De le kell zárnom a videót, oké? Lezárjam a videót! Nem, azért lezárjuk a videót! Videózzunk vagy ne? Még videózunk. Oké. Akkor... De amúgy aki szeretné a csatornát, az iratkozzon fel. Még dobjon egy hatalmas egy lájkot. Igen! Ez pont igaz. Igaz. Mert hogyha nem dobtok, akkor elsírjuk magunkat. Igen, ez így van. Úgyhogy remélem dobtatok lájkot. Köszi! Neki. Köszi! Nagyon köszönjük. Anyádot, nem gól! Te meg ne ugass, te kis törpe, Jancsi! Te kis törpe, Jancsi! Jancsi. Mindjárt berverek egy pafontán! Aztán majd jól nézel! Ó, de real. Nem grillezlek! Hát meg akarom grillezni! Fúj! Hülye gyerek! Hogy mondod, akkor étvágyom van ma. Étvágyom. Egy kutyát megkívül. Finom lehet. Nem pont vagyok, itt most vagy hozzá. Így kifogy a nyálam, ezt mindig. Nem sikerült. Csúny! Ez hülye, ez a kutya. Gyerek, ez a gyerek nem normális. Fosokán! Fosok! Hogy már abba! Köszi! Hadd videózzak! Én rúgom ki. 7-3. Nem. Túlj! Álljon meg a veled! Hát hány kötét csinálsz? Hát még van 0. Hülye gyerek! Semmi is csináltok. Legalábbis tűnjön már innen! Hát de bakker! Grillsütő! Figyelj, innen be. A szegát legirillezném. Figyelj, innen. Te is olyan finom lenne, hogy egy gól lenne. Nyolc. Ennek a hülyének ki volt a gól 8-3. lenne, aztán itt a gól. Hát neki. 8-3. Szegán! Meg foglak grillezni! Fú, te béna vagyok. De mi? Kapva. Már annyira fosok. Kézből! Ez Nem ért be a kezem. Nem ért attól be. még már régben volt, hogy Nem, letem. már itt volt hozzá. Itt voltam hozzá, nézd. Góllattól most. Mert amúgy is már ki. Nem. Nem túl volt a vonalon, és akkor nyúltál bele a kézzel. Hozzá. Nem, hát te rohadt csaló vagy. 8-4. Kirúgom te barom. Talán? Ki te rúgod ki? Igen. Hoppá. 10. 9-4. Igen. Igen, 9. Nem is muszáj már kilőni. Hát az mekkora kötényi volt. Kinek volt? Nekem. Mekkora kötény? 10-nél már abba hagyjuk a videót. 10-4. Hát, ja. Úgyhogy elköszön!